Ez itt a Survivor Games harmadik vagy második része. Valamennyire megszereztem az üvegeket. Ja, közben szedtem videón kívül homokot. Meg egy vasat találtam, amikor a homokot szedtem. Amúgy úgy semmi se történt velem kívül. De ezt itt kiütjük, mert nagyon szarul fog kinézni majd, ha de inkább már most megcsináljuk, hogy így puk és puk. Én így kell, mert ez is szarul néz neki. Így, és cseh. Hátokra ugorni fel. És ezért a hangja csak lejárt a játékom. Ez Shakespeare fricsit. Nem tudom, hogy ismeritek-e. Anyád. Azt mondja, hogy elfogyott a fám. Nem. Anyád. Ezt kivágjuk, majd nem se talán elmegyünk bányászni is. Puk. Így. Áj, basszus. Ezt úgy utálom. Így. Na, hoppá. Olyan sok időn feltöltök a videót, hú. Kiütöttük, azt cső. Na, én nem tudok sprintelődni. Ez a harmadik rész, hogy a második, én nem is tudom már. Mindegy, majd megnézzük, hogy mit történt fel eddig. Lehet, hogy akkor ez a második, nem, ez tudja, hogy a második, mert ez felvettem a másodikat, csak letörlődött. Azt, hogy letöröltem véletlenül. Mindegy. Így. Addig az itt kupi. Lespam pontoltam, mert még annyit sem, amit spam pontoltam. Azon kívül semmit. Nem, inkább a földözöm úgy csak el. Felépítjük magunkat. Szerintem én most ezzel egyen nagyobbra csinálom. Így. Ó, így ne. Aj! Na, én elrontottam. Aj! Megint. Ezt kiütjük, ezt így, az cső. Na, megvan. Craftingoló tabletta. El kell mennünk izélni. Így. Hát nem rontottam csak egyszer, yeah. Így. Hely, mi folyt így gyönyörűen. Majd lassan kell csinálni egy új paltát, mert fogyóba van. Hely. Megvan így. Hogy? Na. Nem bírom úgy lerakni, akkor próbálj is meg úgy, hogy mi van, csak így elrakadt. Aha, igen. Lerakja jól. Itt
el kell mennünk fásválni, először craftunk még egy baltát. Ja nem, még van itt azért egy pár darab, de akkor is még el kell mennünk fát vágni. Így. Így. Hol találok én fát? Jó. Ott van az erdő. De nem tudtam ráugorni sajnos. Így. Szerintem ennyi elég lesz, de nem biztos. 55 szerintem elég, de... Azért még malacokat itt. Nem menekül, szöcskés, nem menekül. Na. Hardcore annyira gyakran nem lesz hardcore. Most én a hardcore-t nem annyira szeretem, mint a Survivor Games. Meg ilyen képeket, ilyen képeket nem biztos, hogy lesz, de ha meg a motón, de valamit berakok. Na. Hol a házam? Ja, ott van, jó. Azt tudom, hogy eltűnt a házam. Na itt jött rám a szívinfarktus. Szívinfarktusos. Szívinfarktus. Így. Hely, mi? Szóval befejezem azt a sort, lenne szerintem ennyi. De ennyi lett volna már ez rész, addig is.